Ha rendesen megettem az RS6-os, ez dízel. 3000 dízel? Nem RS6-e. Kamus, de szép azért. Dízel speciál kategóriás, a Kamu RS6-os. 3000 turbo dízel 5 kerék. 1 turbo a Kisfiát Punto. Ezen, nincs tudták az orrodat. Kamu RS6-tal. Hovasít a matricával elő. Tehát motoros versenyző, már felsorolt Pittinek, a döntőbe. Protektor, Durács,